az a szó jutott az eszembe, hogy hála. Vozár Péterné alpolgármester az idős embereket Assisi Szent Ferenc életének, cselekedeteinek történetével köszöntötte a város és az idősügyi tanács nevében az idősek otthonában. Ünnepi gondolataiban kiemelve, hogy a példát mutató, gyermekeket felnevelő, de mára elfáradt időseknek a legszebb karácsonyi ajándék, ha meglátogatjuk őket, ha tudhatják, hogy valakire számíthatnak. Ezért is jelentős Keszthelyváros önkormányzatának és az idősügyi tanácsnak az a célkitűzése, hogy szoros kapcsolatot ápoljon az idős otthon lakóival és a rászoruló idősekkel. Karácsony közelettével pedig különösen fontos az, hogy együtt legyünk, közös eseményeink legyenek, közösen beszélgessünk, közösen mulassunk. Azon kívül pedig nagyon fontos az, hogy az egyedül élőket, akár idős otthonban laknak, vagy akár magányosan fiatalabbak vagy idősebbek, fokozott figyelemmel kísérjük ebben az időszakban, hiszen tudjuk, hogy ezek a családi ünnepek sokszor krízishelyzet egy magányosan élő embernek. Erre szeretnénk felhívni a figyelmet, és kérünk mindenkit, hogy egy tálcasüteménnyel, egy jó szóval, egy telefonhívással gondoljanak azokra, akik egyedül töltik az ünnepeket. Pál Zoltán plébános ünnepi jó kívánságai mellett az élő Betlehem történetét, Jézus születését mesélte el az idős embereknek. Az otthon lakóit mindig nagy várakozással tölti el a közös ünneplés, a meghitt pillanatok megélése, az ünnepi programok. Nagyon jó, mert ugye nagyon sokan nem tudunk hazamenni karácsonykor se, és akkor itt közösen megünnepeljük a karácsonyt. Van egy kis egyéb műsorunk is, meg ajándékokat is kaptunk. Úgyhogy már kaptuk éppen meg az ajándékat, egy kis kozmetikai tisztálkodás és egy kis édesség, és hogy azért örülnek neki a lakók, hogy hát örülünk neki, hogy azért gondolnak ránk az otthon vezetősége. A hangulatosan feldíszített teremben szeretett műsor is várta a lakókat. Palotás Ágnes operett és musical színésznő előadásával évek óta mosolyt csal az idősek arcára. Operett, magyar nóta és karácsonyi dal összeállításaival dalra fakasztotta az embereket. Együtt énekeltek, örültek és egy rövid időre minden gondot elfelejtettek. A műsort követően közös süteményezésre is sor került. A gondoskodás, az örömszerzés azoknak is öröm volt a karácsonyi délutánon, akik adhattak az otthon 70 lakójának.